Üdvözlök mindenkit sok szeretettel 2024 első podcast epizódjában itt a Folyamat podcastben. Az én nevem Gürtler Gábor, és ma a gyógyulásról lesz szó, egész pontosan, hogy mit tehetsz magadért. Azért kapta ezt a címet ez az epizód, mert bizony mindannyiunknak megvan a képessége a gyógyulásra. Van egy nem csak fizikai, hanem mentális képességünk, amelyet alkalmazhatunk a gyógyulás érdekében. Úgyhogy fogok majd mesélni 3 dologról, de előtte azért azt megemlíteném, hogy nekem semmilyen doktori, sem orvosi szakképzettségem, végzettségem nincs, úgyhogy 110%-ig megvan a rendelkezésed és jogod arra, hogy semmit ne higgyel nekem, amit ebben a podcast epizódban hallasz. Nem vagyok tökéletes, úgyhogy lehet, hogy nem mindenre nagyon pontosan fogok rátérni, de inkább azt szeretném veled megosztani, amit én látok működni a saját életemben, látok működni mások életében is, és lehet, hogy ez a pár eszköz, nézőpont és rálátás, amit majd hallasz ebben az epizódban, ez segíthet neked valami újat beépíteni az életedbe, ami működik. Mi az a 3 dolog, amiről szó lesz? Egyrészt a gyógyulás, mint lehetőség, mert én úgy látom, hogy a gyógyulás egy lehetőség, nem feltétlenül egy megoldás egy problémára. Úgyhogy erről fogok majd mesélni picit. Azután mesélek arról is, hogy én hogyan gyógyultam meg gyógyszerek nélkül olyan betegségekből, amit én egyébként nem is hívnék betegségnek, de maradjunk most ennél a szónál, hogy betegség. Szóval olyan betegségekből, amelyekre szakképzett emberek azt mondták, hogy nekem vagy oltás kell, műtét kell, stb. Fogok egy picit arról mesélni, hogy nálam mi történt, és ami számomra egy megdöbbentő felismerés volt, hogy ez mennyire nem a fizikai szinten kezdődik a tünetkezeléssel. Harmadrészt pedig, hogyan lehetsz hozzájárulás a gyógyulásodhoz. Nos, valamelyik nap beszélgettem egy jó barátommal erről az egészről, és abban értettünk egyet igazából, hogy nem kell elítélni a modern orvostudományt, szerintem fantasztikus, hogy létezik. Nem kell elítélni a természetgyógyászatot, fantasztikus, hogy ez is van, létezik és működhet. Ugyanúgy a népi gyógyászatot, vagy a népi orvoslást sem érdemes elítélni, mert például én minden nap iszok gyógynövénykeverékes teákat, és tapasztalom a hatását nem csak lelkileg, tehát mentálisan, hanem fizikailag is. Jobban bírom a munkát például. És hogy miért tekintek a gyógyulásra lehetőségként? Nos, mindannyian, most 2 lépjünk még ennél is vissza, mert mi van a betegség előtt? Tehát vagy te, mint teremtőlény, megvan a képességed és az eszköztárad arra, hogy teremts, a betegséget is te teremtetted valahogy valamikor. Te is vagy képes megváltoztatni, és lehet, és ez egyébként egy gyakori, majd mesélek erről, hogy nálam ez történt, hogy van, amikor senki nem tudja nálad jobban, hogy te hogyan fogsz meggyógyulni valamiből. Az első lépés, azt látom mindenképpen az, hogy nem tekintesz betegségként arra, amire eddig betegségként tekintettél, mert azzal már egy ítéletet hozol, amiből nagyon nehéz lesz kikecmeregned, mert mindig abban a nézőpontban fogod tartani magad, hogy ez egy betegség, amit meg kell oldani, meg kell gyógyulnod belőle. Szóval itt az elején, a podcast epizód elején csak megtennéd azt, hogy minden gyógyulásról alkotott és létrehozott nézőpontot, csak a podcast epizód végéig, ismeritek már ezt tőlem, tegyétek ide mellém. Vagy ne hallgassátok tovább ezt az epizódot, mert nem fogjátok meghallani azt, amit mondok. De kérek szépen minden nézőpontot ide mellém, csak erre a 10-20, nem tudom hány perces lesz ez az epizód, csak arra az időre, ameddig itt vagy és hallgatod ezt az epizódot, és utána visszaveheted, ha szeretnéd, és annak gyanúm, hogy nem fogod kérni. Oké? Gyógyulás, mint lehetőség, én egy nagyon rövid saját történettel azt mondanám itt az elején, hogy én nagyon sok olyan lépést hoztam meg, abból eredően, amit véltem igaznak, de nem volt az igazság. Amit azt hittem, hogy majd boldog leszek tőle, és tényleg úgy voltam vele sok éven keresztül, hogy úgy tényleg mindent meg akartam tenni annak érdekében, hogy boldog legyek, és boldoggá tegyek másokat, és valahogy mindig falakba ütköztem. Ismerős ez az érzés? Mert én azt figyeltem meg, hogy valójában, amikor olyanok szeretnénk lenni, mint a jégkrém, vagy mint a Nutella, gyakorlatilag ez egy, most kimerem mondani, ez lehetetlen. És tovább megyek, még ha lehetséges is. Ez a te valódi célod? Szóval mennyivel lehetnél egy nagyszerűbb
világ és valóság, hogy mi az, amit megtestesíthetnél akkor, hogyha megengednéd magadnak azt, hogy az lehess, aki vagy, és ha ebbe benne van a sötét. Nem tudom, te hogy vagy vele, én nagyon sokszor mentem át sötétségem, amikor az életem egy ilyen sötétborús, depressziós szakaszhoz érkezett, és nem volt kényelmes. Nem volt kellemes egyáltalán, viszont hallottam egy zseniális mondást, ami a következő. A fény és a sötétség egy helyről jön. Te vagy mind a kettő, és amennyiben elutasítod valamelyiket, akkor ezzel azt teszed, hogy erősebbé teszed. Mert minden, amit próbálsz elkerülni, azt erősíted. Egyszerűen figyeld meg ezt, próbáld meg másképp. Van egy sejtésem, hogy ide fogsz visszajukadni, addig, amíg meg nem engeded azt, hogy a sötétség is létezzen benned. És annál hamarabb tovább megy a vihar, minél inkább azt választod, hogy megengeded, hogy legyen. És nekem a gyógyulás igazán akkor kezdődött el, amikor megengedtem azt, hogy azt csináljam, és azzal foglalkozzak, és a figyelmemet oda irányítsam, amit szeretnék. Szóval, és ez az, amit egyből az elején itt hagynék, hogy az egyik legnagyobb hozzájárulás, mint választás, amit választhatsz, tehát az egyik legszuperebb lehetőség, amit itt és most választhatsz a gyógyulásod érdekében, az az, hogy azt csinálod, amit szeretnél, mert az történik, hogy amikor azt csinálod, amit szeretnél valójában, akkor elkezdesz természetes módon felelősséget vállalni az életedért, mert szereted csinálni, már nem akarsz onnan elmenni, ott vagy, ahol jól érzed magad, mert azt csinálod, amit szeretsz. És tudod, senki nem kötelez téged arra, hogy azt csináld, amit nem szeretsz csinálni. És akkor itt hagynám ezt a kérdést, hogy mi az, amit nem vagy hajlandó feladni, vessző, mint ár kifizetni azért, hogy azt az életet élhessd, amit élni szeretnél. Az, hogy azzal foglalkozz tevékenységileg. Például, amit szeretsz csinálni. És lehet, hogy ez az egész mostani világodba kerül. Mert nem szereted a munkahelyedet, mert nem szereted a környezetedet, mert nem szereted a szokásaidat. De tudod, te hoztad el magad ide. És addig, ameddig ezzel nem nézel szembe, beteg maradsz. És most tovább megyek, mert most ezt így mondtam, hogy beteg maradsz, de én nem úgy látom, hogy ilyen, hogy betegség nincs. Ez egy teremtett valami. Mert ha megnézed ma a társadalmat, soha nem volt ennyi beteg és lusta és kényelmes ember, mint ma napjainkban. Akárhová nézel, szinte mindenhol gyenge embereket látsz. Ez nem a véletlen műve. Nem véletlen hangoztatom azt, hogy legyél óvatos. Akkor, amikor a kényelemről van szó, nem bátorítalak arra, hogy válaszd a kényelmeset. Csapda. A kényelemmel nagyszerűen vagy manipulálható. És egyszerűen. Szóval nem úgy nagyszerűen, hogy jó értelemben, rossz értelemben se, csak nem olyan irányokat tud neked mutatni a kényelem, ami a te valódi valóságoddal kongruens. Oké? És azért mondom ezt, hogy a gyógyulás az egy lehetőség, mert abban a pillanatban, hogy választod azt, hogy megelégeled azt az életet, amit ilyen életet már nem szeretnél élni, elindítod. Tudományos kutatások bizonyítják, szóval ezt nem én találtam ki, hogy önmagában az, hogy azt csinálod, amit szeretsz, 85%-ban kigyógyít téged abból, amiből szenvedsz. Ezen tűnődj el állítsd le ezt a podcast epizódot, és egy percig tűnődj el. De tudom, hogy úgyis lesznek, akik nem állítják le, úgyhogy mondom tovább a dolgokat. Mesélek egy picit arról, hogy én hogyan gyógyultam ki. Például a csontdaganatból, vagy volt ilyen mozaik szemölcs-szerűség a testemben, és én akárhányszor elmentem szakképzett emberhez, akkor az történt, hogy nagyon morbid dolgokat hallottam, hogy mit kéne a testemmel csinálni ahhoz, hogy meggyógyuljak, vagy rendbe jöjjek. És egyszerűen úgy taszított az információ. Ha igazán megfigyeled, a tested egy intelligens, most így mondom, hogy gépezet, egy intelligens eszköz, egy intelligens élőlény. Dobog a szíved, a vér most is áramlik, lélegzel, lehet nem is figyelsz rá, csak figyeld meg egy pillanatra, lélegzel ebben a pillanatban is. És képes vagy a testeddel
érzékelni azt, ami igaz neked pontosan. És amikor én hallottam ezeket az információkat ezektől az emberektől, egyszerűen azt éreztem, hogy ha én ezt választom, és erre megyek tovább, azzal valami olyan fatális dolgot művelek a testemmel, amit nem szeretnék, és ekkor jutottam el oda, hogy engem nem érdekel, ha kell, és ez egy olyan életszakaszomban volt, amikor mindent elveszítettem. Mindent. Tehát, hogy pénzügyileg és kapcsolatilag és minden szempontból teljesen mínusz 55-ön voltam. Nem nullán, dehogy nullán. Mínusz 55. És látjátok, azért mondom, hogy érdemes inkább azt választani, hogy megengeded a sötétséget, mert amikor ez jön az életedbe, mint a vihar, próbáld meg elkerülni a vihart, nem fog menni. Egyszerűen átmegy rajtad. Ugyanúgy, ahogy a természetben rajtad is átmegy. És én azt látom, hogy ha igazán megfigyelem azokat a vezetőket, akik valami elképesztő hatással vannak a világra, nekik nem igazán ragyogó a sztoriuk, nem mindegyiküknek, szóval azért én azt mondanám itt is neked, hogy te is legyél kérdésben, semmiképp ne utasítsd el azt, amit mondjuk neked egy orvos vagy egy doktor mond, mert van, amikor nekem is segített, például volt lágyéksérvem. 11 éves lehettem, azt hiszem körülbelül. És volt egy nagyszerű főorvos, ő műtött meg, tökéletesen rendbe jöttem, és a sérv eltűnt örökre. De aztán mondhatnék olyan történetet is, hogy itt volt ez a daganat a számba, és azt mondták nekem, hogy a felső állkapocs részt, itt ezt, aki videón néz, látja, azt egy az egybe ki kéne venni, ami azt is jelentette volna, hogy most nem így látnátok az arcomat, mint ahogy a videóban is látható, hanem deformált, aszimmetrikus fejet látnátok, mert akkora csontrészt kellett volna kivenni a számból, amelyre megint csak ott voltam, hogy tehát ennyire balfasz én nem lehettem, hogy ekkora szart okozzak a testemmel. És tudom, hogy ezek erős szavak. Aki még kisebb testben van, elnézést kérek, de tessék hozzászokni, hogy bizonyos dolgokat igenis a megengedés által lehet kifejezni úgy, ahogy van. Nincs ezzel semmi probléma. De ott álltam, tényleg a padló alatt 55-tel, és egyszerűen csak éreztem azt, hogy nem lehet az, hogy valamit ennyire elbasztam. Lehetetlen. És itt szeretnélek téged is emlékeztetni ugyanerre a dologra. Lehetetlen az, hogy elronts valamit mindaddig, ameddig fenntartasz egy ilyen nézőpontot az életedben, hogy valamit elrontottál, addig be fogod választani a környezetedbe és a világodba azokat a dolgokat, amelyek ezt igazolják, és a valódi kérdés itt azt, hogy ezt szeretnéd-e vagy sem. Minden, amit mondok, megfigyelheted, hogyha megengeded, hogy egyszerűen információ szintjén bejöjjön a világodba, már önmagában hozzájárulás lehet ahhoz a gyógyuláshoz, amit tapasztalni szeretnél. A tested pontosan tudja azt, hogy mi az, mivel a testednek megvan az a természetes képessége, hogy gyógyuljon, ezért, hogyha jobban odafigyelnél a testedre, akkor nagyobb éberséggel választhatnád többször azokat a lehetőségeket, amelyek egymáshoz még nem is összeadódva, hanem összeszorzódva képesek téged meggyógyítani, kigyógyítani. Ha nem éltem ezt volna át, ezt nem mondanám, az biztos. Amit itt hallottok, szerintem érződik is, ez saját tapasztalat, és nem egy könyvből olvastam, habár olvastam több könyvet is a gyógyulásról. Igazából a legnagyobb, így mondom, hogy az igazi hozzáférést ehhez a tudáshoz azt a tapasztalat adta nekem. És mi az, amit megtehetsz? Erről is mesélek, hogy hogyan lehetsz hozzájárulás a gyógyulásodhoz. Aztán még lehet, hogy a saját sztorival ezt összekötöm. Meglátjuk. Szóval egyrészt az, hogy kérdésben vagy. Tehát kérdést teszel fel azzal kapcsolatosan, hogy mi az, amit hogyha választanál, akkor az hozzájárulás lehetne ahhoz, hogy gyógyulj, de tovább megyek. Nekem nagyon sokat segített az, amikor ez a daganat volt a számba, hogy ezt egy valaminek hívtam. Mert akkor, amikor valamit betegségnek ítélünk meg, és akkor ez betegség, és akkor megyünk az orvosokhoz, és akkor van ez a betegségem, és akkor eljött egy pont az életemben, amikor teljesen belefáradtam ezekbe a dolgokba. Úgy voltam vele, én egy ilyen életet nem fogok élni, inkább megdöglöm. És itt vagyok, élek. Ez az érdekes, hogy akkor, amikor, és ez egy kulcs,
Szóval legtöbbször azt látom, azért betegszünk meg, mert ragaszkodunk valamihez, és nálam például ez történt. Én pontosan le tudom vezetni nektek, hogy minek köszönhetem a gyógyulásomat, például ezzel a daganattal, vagy hogy hogyan fordítottam át és indítottam be a gyógyulási folyamatokat, amelyek annak az okozata, hogy a testem rendelkezik ezekkel a gyógyító képességekkel. Nem a számban volt a probléma. Nem a szemölcsel volt a probléma. Nem is volt ez probléma. Ez, ami ilyen dolgok a testemen voltak, egyetlen dolgot jeleztek felém, hogy nem azt az életet éltem eddig, ami igaz nekem. És nagyon megfigyelem azt, és tudom, hogy most sokatoknak ezzel a mondattal és ezzel a történettel be fogom nyomni a gombját. Nekem akkor jött egy változás, amikor végre beláttam azt, hogy nem szeretnék kapcsolatot, és ez akkor volt, amikor már 11 éve, és hogyha most kiveszem a szüneteket, 16 éve, és úgy, hogy most vagyok 28. Oké? Szóval 16 éve kapcsolatban voltam. El kellett telni a 16 évnek ahhoz, és majdnem mondom, belehaltam. Tehát egy daganat, aki tudja, nem játékok ezek a dolgok, és én nagyon átérzem azt, amikor valaki szenved ezektől a dolgoktól. Amikor tényleg olyan mélyről jönnek föl kérdések, hogy túl fogod ezt élni? Hogy mit tegyél? Már 8 orvosnál voltál, és csak szenvedsz, és mit tegyél? Hát tényleg átérzem, futkos rajtam a hideg. Viszont egyből azt is elmondanám, hogy van választásod. Ha elkezdesz valami mást választani, ami igaz neked, akkor mindent megtehetsz annak érdekében, hogy meggyógyulj. És a következő kérdés itt természetesen az, hogy választhatsz. Ha nem akarsz meggyógyulni valójában, hanem szeretnél eltávozni a földről. Mert ez is egy lehetőség. Sokan nem szeretnének élni. Azt mondják, hogy szeretnének élni, nem. Semmit nem hajlandók változtatni annak érdekében, hogy így mondom, hogy nem is, hogy megváltozzanak, hanem kiváltozzanak az élethelyzetükből. És nálam ez azzal történt meg, hogy én ilyen kis nyáfic csávó voltam korábban, mert nem mondtam nemet annak a lánynak, aki aztán nemet mondott nekem, de nem én voltam az, aki nemet mondott, habár én már éreztem azt, hogy ez egy nem, hanem tökéletesen úgy alakítottam a környezetet, hogy abban ő nemet mondhasson nekem. Hányan csináljátok ezt, igazság? Biztos csak én velem volt ez így. És az volt ez a pont, ahol annyira befürödtem, hogy hoztam egy fogadalmat, hogy ezt soha többet. Soha. Na és ott történt valami. Ott történt valami, mert mélyen legbelül viszont éreztem azt, hogy szeretnék élni. Szeretnék valami nagyszerű dologhoz hozzájárulni ezzel, amivel rendelkezem, a képességeimmel, a testemmel, a hangommal, és örülök neki, nagyon köszönöm, hogy adtok visszajelzéseket, többen mondtátok, még a nagypapám is mondta, hogy micsoda orgánum. Hát köszönöm szépen, tényleg jól esik. Én úgy érzem, hogy ehhez szeretnék hozzájárulás lenni ezzel az egész folyamattal, a folyamat podcasttel, hogy tényleg meglásd azt, hogy mennyi mindent tehetsz magadért, és hogyha még most csak erről az egy dologról beszélnék, olyan hosszú lenne ez a podcast epizód, amit biztosan nem hallgatnál végig, de azért még mondok pár dolgot, mert az egész hónap most erről fog szólni, hogy ha igazán megfigyeled, a mindent a testeddel teremtettél meg. És most menjünk egy picit tovább, mert ha tegyük fel, hogy jó, sikerült elindítanod öngyógyító folyamatokat. Elkezdesz rendbe jönni. Én gyakorlatilag 1 év alatt sikerült minden ilyen dologból kigyógyulni. 1 év alatt. De ez intenzív volt. Úgy intenzív, hogy nem nehéz, tehát nem azt a szót használtam direkt, hogy nehéz, intenzív. Folyamatosan újra ugyanabból a térből választottam. Nem voltam hajlandó a múltból választani és teremteni a jelent és a jövőt, hanem sokkal inkább arra figyeltem, ami ismeretlen. És az egyik kulcs vállalkozásokban is ezt látom, hogy akkor tudsz igazán kiemelkedően sikeres lenni abban, amiben jó vagy, hogyha mersz lenni az ismeretlenben, abban az ismeretlen világban, és ezt én szeretem úgy is nevezni, hogy térben, ahol még nem
jártál, vagy úgy mondom, hogy ismeretlen. Amint elengeded a ragaszkodást, megszűnik a komfortzónád, tehát nem akarsz valahol maradni, és nem is fogsz ragaszkodni semmihez. Jó? Tehát ez tudom, hogy egyszerre lehet, hogy tömény információval tessék visszahallgatni, hogyha nagyon tömény volt. Amit az egésszel kívánok mondani, az az, hogy tényleg van lehetőséged. Éberséget például úgy tudsz növelni, hogy elkezdesz odafigyelni arra, hogy mit eszel. És elkezded megfigyelni azt, hogy hogyan érzed magad, illetve a tested attól, amit elfogyasztottál. Jó? Ez nagyon-nagyon-nagyon kulcs, de egy csomó mindenről tudnék még beszélni, ezért hoztam létre egy egész hónapos folyamatot, online programot, ami a Teremts a testeddel program nevet kapta. Tudom, hogy sokan benne vagytok, már elég sokan regisztráltak, viszont azok számára, akik szeretnének többet erről megtudni, javaslom, mert egy egész hónapon keresztül minden nap adok eszközöket, Zoom hívások lesznek, Erdélyi Nicolettel lesz közös hívás, és szóval 30 napot arra szentelünk, hogy mélyebben belemenjünk abba, hogy mi más lehetséges még a testeddel. Mert ha a betegséget képes voltál megteremteni, akkor vajon mi mást vagy még képes megteremteni, amiről most még nem is tudsz, hogy képes vagy megteremteni. Na, szuper, zárszó. Úgy fogalmaztam az egyik közösség exkluzív hívásban, hogy végszó a végtelenben. Azt hagynám itt, hogy ez az egy kérdés, és aztán el is fogok köszönni, hogy mi az, amit itt és most választhatsz annak érdekében, hogy az a gyógyulás, amit ezidáig kerestél, és amire vágytál, az megtörténjen és elinduljon. Mi az, ami lehetséges számodra itt és most, és minden nézőpontot és gondolatot, amely egyszerűen nem engedi, hogy ezt lásd, azt hajlandó vagy elengedni. És ahogy ígértem, tessék nyugodtan, mindenki magához veheti a nézőpontokat, hogyha kéri még, bár úgy érzem, hogy nem sok ember fogja visszakérni, ha visszakéri egyáltalán bárki. Én örülök, hogy meghallgattad ezt az epizódot, annak is örülök, hogyha adsz egy kommentet, illetve lájkolod ezt az adást, vagy videót, hogyha a YouTube-on nézed, és oszd meg valakivel, akinek érdemes hallania. Én továbbra is Gürtler Gábornak hívnak, és találkozunk valamelyik programon, remélem. Sziasztok!